Sziasztok, én Csenge vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, és végre megjelent a negyedik évad első része, és folyamatában jönnek a további részek is, ráadásul magyar szinkronnal. Úgyhogy már azonnal tudjátok nézni, akik nem tudnak angolul, vagy nem szeretik felirattal nézni, hogy már rögtön most azonnal meg tudjátok nézni magyar szinkronnal, nem kell várni hónapokat, heteket, akár éveket is, hanem már rögtön nézhetitek, úgyhogy ezúton is nagyon-nagyon köszönjük a Magyar Szinkron Stúdiónak, melynek a nevét ide kiteszem a videóra. Másrészt ismételten a Fordított Királyság nevű Facebook oldalnak, illetve annak a csapatnak, akik stilisztikailag, teológiailag járultak hozzá a javításához és ahhoz, hogy még érthetőbb legyen maga a mondani való, a szövegek, a párbeszédek. Úgyhogy nagyon köszönjük. Ma pedig szokásomhoz híven nekivágunk a elemző sorozatomnak, amiben elemezzük a részeket, bár hála Istennek így már könnyebb, mert ti is akár írhattok róla véleményt, mert akik már látták, vagy akik fogják látni, rögtön érteni fogják, mert ott a magyar szinkron. Na de nézzük is az első részt. A legeleje az első 5 perc, ahogy szokott lenni ez a Chosen-nél, hogy láthatunk ilyen intrókat, ami felvezeti az egész történetet. Ugye nagyon tetszett, hogy láthattuk Erzsébetet, Zakariást, kicsit így vizuálisan, hogy is lehetett az, hogy Zakariás megnémult. Nyilván ennek a folyamat nem mutatják be, viszont már megnémultan láthatjuk azt is, ahogy Máriával találkozik Erzsébet, és elmondja neki a történteket, hogy is némult meg Zakariás. Emellett láthatjuk, ahogy örvendezik Erzsébetben a magzat, ahogy beszélgetnek, ahogy megérkezik Mária, hogy már tudja, hogy a messiás hamarosan megszületik, utána, hogy ugye megkezdődött a rész, hivatalosan is. Először még nem tudtam, hogy ki az a lány, aki ott táncol, mi értelme van ennek, de ahogy tanította a tanára, úgymond, akkor már rájöttem, hogy ez valószínű Heródiás lánya lesz, akiről ugye azt olvashatjuk, hogy táncolt Heródes előtt, és így kedvet talált előtte, hogy bármit, amit kér, azt megadja neki, és ezáltal jön az a tény is, hogy ugye lefejezték Keresztelő Jánost, tehát idővel már rájöttem arra, hogy itt miről is lesz szó. Viszont kicsit hosszúra nyújtották szerintem ezt, ahogy tanítja ott táncolni, kicsit idő után unalmassá vált, de attól nem volt rossz, szóval jobb volt látni így azt, hogy hogyan tanítja, csak nekem már egy kicsit hosszú volt. Ugyanezt mondanám el, amikor Zelóta Simon és Júdás beszélgetnek, nekem az is már kicsit el volt nyújtva, de természetesen attól tetszett, tehát jó volt újra látni a tanítványokat. Ha már szóba jöttek a tanítványok, azt ismét hiányoltam, hogy látjuk Jakabot, Jánost, Zebedeust, Júdást és Zelóta Simont, na de hol vannak a többiek? Tényleg ők itt csak a végén bukkantak fel, és így hiányoltam őket, de aztán rájöttem, hogy hát azért, mert most nem ők vannak a fókuszban ebben az epizódban, hanem Keresztelő Jánoson. Meg ugye még láthattuk Tamárt az elején, Rémát, egy idő után Tamást is, tehát így, ahogy haladtunk előre a részbe, egyre többen jelentek meg, Jézus is csak a végén, mondom, hiányoznak, és ismét nagyon bírom János, Jakab és Zebedeus humorát, szóval nagyon szeretem őket együtt, aztán amikor megjelent Barnabás és Súla, és össze akarják hozni, ahogy visszatér ugye Réma, össze akarják hozni Tamással, hogy végre találkozzanak, és beszélgessenek, mert hát mindkettőnek szimpatikus a másik, és ez is egy aranyos beszélgetés volt, ahogy Tamás megkérte Rémának a kezét, ahogy Réma beszélt arról, hogy milyen törvények vannak, ami által, vagy milyen lehetőségek, hogyan tudnának ők összeházasodni, milyen alternatívákat tudnának ehhez találni, és ezekről, ahogy beszéltek, tetszett. És még visszatérve Júdáshoz és Zelóta Simonhoz, azt viszont kiemelném ebből a beszélgetésből, hogy ha bár egy kicsit hosszúra nyújtották szerintem, ez csak az én véleményem, de jó volt azt látni, hogy azért milyen ember is lehetett Júdás. Ugye ő pénzzel kapcsolatban árulta el Jézust, és láthatjuk azt, hogy neki mennyire fontos volt az anyagi helyzet, az, hogy pénzzel támogassa Jézus szolgálatát, holott az, hogy már ők követik Jézust, az nem erről szólt, már nem a pénzről, nem az anyagiakról,
hanem hogy önfeláldozóan kövessék Jézust, és a tanításait megtartsák, a parancsolatait, és hogy fejlődjenek, hogy új emberré válhassanak, és ez Zelóta Simon szerintem nagyon jól elmagyarázta Júdásnak. Nekem például erről az is eszembe jutott, ahogy mosták a ruhákat, mikor mondja Jézus azt a hasonlatot a farizeusoknak, hogy nem töltenek régi borba, vagy óborba új bort, hogy a kettő ne keveredjen egymással, és itt is kimosták a ruhát, és arról beszélt Simon, hogy ennek már teljesen újnak kell lennie, mert a régi piszkok már nem lehetnek benne egyáltalán, hanem hogy teljesen tiszta legyen. És aztán tetszik még az, ami nekem mindig is tetszett a Chosenben, hogy olykor, mikor így beszélgetnek a tanítványok, mindig elő-előhoznak egy-egy igét a Bibliából, egy proféciát, ezzel is mutatva azt, hogy hát ők nagyon ismerték a Bibliát, nagyon sokat tanulmányozták a Tórát, és mikor Júdás erről beszél, hogy ugye például, mikor volt a halas és kenyeres csoda, hogy ott is még nem árulták a halat és a kenyeret, hanem úgymond ingyen kapta mindenki, beszúr egy idézetet Ézsaiás könyvéből, ami szerinte emellett voksolt, hogy a messiás milyen is lesz valójában, és akkor utána, ahogy már így Johannát is bemutatták, ugye ő is Jézusnak az egyik női követője, említi a Biblia, onnan már elkezdett tetszeni, meg szépen épült fel ez az epizód, és hát tényleg így látva Keresztelő János szenvedését, meg hogy is történhetett ez az egész, a lakoma, hogy hogyan táncolt Heródiásnak a lánya, hogy ugye Heródiást hogy megsértette János azzal, hogy a saját rokonával ő összejön, és ezt így jó volt látni, hogy ez milyen drámaian érintette Heródiást, és hogy mennyire bosszút akart állni Jánoson ezért, és Jánost kiengedik. Hát kiengedik, de hát nem jó ára volt annak, hogy kiengedték a tömlöcből, hisz lefejezték, de amikor volt a lakoma, egyszerűen hihetetlen fejlődést mutat a Chosen az évadok során, ahogy haladunk előre. Mindig is jó volt a díszlet, de valahogy most különösen, amit beszéltünk is Melindával az előző videómban, amikor interjút csináltam vele, és ő sem említette, hogy először a díszlet volt az, ami megfogta, amikor elkezdte nézni. És most, ahogy volt ez a Heródesnek ez az ünnepség, egyszerűen gyönyörű volt, annyira szép a díszlet, olyan szépen megcsinálták a színek, meg tényleg ez a régies hatás úgy megjelenik. Nagyon tetszett így már látva Heródiás lányának a tánca, ugye Saloménak nevezik, és a zene, ugye a dobok, nagyon tetszett, nagyon szép volt szerintem, és utána jön a drámai rész, hogy az is tetszett, hogy mikor megsúgja Salomé Heródesnek, ugye ezt nem hallhattuk, de hát ezt mondta, hogy azt kérik tőle, hogy lefejezzék Jánost, és egy tálba hozzák a fejét, úgymond, akkor láthatunk egy ilyen drámai arcot Heródesen, mert ő érdekesnek találta Jánost, olyan értelemben, hogy nem volt róla rossz véleménye, és egy normális embernek tartotta, aki szórakoztató, érdekes, és hogy ilyet kér. De hát mivel megígérte neki, hogy mindent, hogy bármit kér, azt megadja neki, ezért meg kellett, hogy tegye. És utána jön a gyönyörű rész. Először úgy drámaian érint, hogy mikor Jánost viszik arra a helyre, ahol lefejezik, hogy tényleg ez mekkora nagy trauma, mekkora rossz lehetett ezt megélni, hogy tényleg ez megtörtént akkor. Kivégezték az embereket, ha akár a legkisebb bűnt is elkövette, ami a Tórának ellentmond. Halálra ítélték őket, és itt is Jánost, igaz, hogy utasításra, de lefejezték. És nekem az egyik, két kedvenc mondatom van ebből a részből. Az egyik az, amikor János mondja, hogy még ő soha nem volt esküvői vacsorán vagy lakomán, de most épp oda tart. És ugye itt a mennyre utalt, hogy most oda tart a mennybe az igazi esküvőre. Szóval ez csodálatos volt. A másik pedig, ami szerintem az epizód fénypontja, ami mindenkinek a kedvence, amikor kinéz az ablakon és látja a bárányt, és annyira szépek ott is a színek, nagyon jó megcsinálták, ahogy így ragyog az ég, ahogy beragyog a napfény, és mosolyogva oda néz János, és csak annyit mond, hogy köszönöm. És láthatunk ott egy bárányt, ami arra utal, hogy íme
íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit, hogy most eljött az ő ideje, hogy János csak előkészítette az ő útját, de igazából Jézus Krisztus az, aki megteszi azt az áldozatot értünk, amiért elhívta, amiért ő a földre jött és testet öltött magára, hogy János volt az előkészítője ennek, és úgymond az illés kenetével szolgált. Gyönyörű, tehát ez nagyon tetszett. És a végén végre megjelent a többi tanítvány is, akiket úgy hiányoltam, meg Jézus. Jó volt látni azt is, illetve nem jó látni azt, hogy Jézus szenved, de jó volt látni, hogy tényleg ez Jézus mennyire szíven üthette, mennyire rosszul érinthette, hogy ő tudta, hogy ez lesz Jánosnak a sorsa, de tudatosulva, hogy na, ő most tényleg le lesz fejezve, most már nincs itt, már elment az unokatestvérem, aki előkészítette az utamat. Ez egy nagy trauma, egy fájdalom, és ezt láthatjuk Jézuson megint. Jonathan Rumi fantasztikus, ahogy játsza ezt a szerepet, és ahogy utána András is összetör, ahogy Johanna ugye megjön, és először Máté és Mária Magdalena az, akik észreveszik, és láthatják ezt a szomorú arcot, ezt a meglepettet, hogy tényleg ő már nincs, és András is, ahogy összeroppan, és aztán ahogy Péter, lassan már, Simon Péter oda megy, és testvéri szeretettel így megvigasztalja, szóval ezek nekem nagyon tetszettek. Úgyhogy összességében azt mondanám, hogy ez egy jó epizód volt, de még várom a nagyobb izgalmakat. És hát ennek a résznek ez volt a lényege, fő üzenete, ez így volt egyszerű, remélem, hogy nektek is tetszett. Hogyha már láttátok, akkor írjátok meg kommentben, hogy nektek hogy tetszett. Nem sokára jövök a második résszel, ami június 6-án, nálunk június 7-ére áteső napon jön ki, azaz most van kedd, és pénteken fog kijönni, illetve csütörtökön, csak nálunk átesik péntekre. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és találkozunk nem sokára. Sziasztok!